kaptunk felhatalmazást akkor, amikor Isten gyermekei lehetünk. Ez az újjászületés ígérete, telve kegyelemmel és igazsággal. Az ige testé lett és közöttünk lakott. Ezzel az igével térhetünk majd vissza a hétköznapokba, mint egy új valóságba, ami új lehetőségekről szól. Új lehetőségekről ebben a gonoszsággal, önzéssel, magamutogatással, öndicsőséggel tele világba, ahol hatalomféltő álligazságok uralkodnak. Erről az új életről, erről az új lehetőségről tehetünk bizonyságot otthon a családunkban és a munkánkban. Ez az új valóság keltsen bennünk szent nyugtalanságot a régi és haszontalan dolgokkal, szokásokkal szemben, hogy az apostollal együtt mi is ezeket kárnak és szemétnek ítélhessük. És töltsön bennünket el nagy örömmel az, hogy ennek az új teremtésnek, ennek az újfajta életnek lehetünk a részesei. Ez a világ bizony sokszor azt hirdeti, hogy Isten nem látható és nem ismerhető meg. De mi azt hirdetjük, hogy a Testvérfiú a testéletében kijelentette nekünk az Atyát, megismertette velünk az Atyának az akaratát. Váljék ez valósággá mi bennünk és általunk, és ne csak ezen a karácsonyon, hanem az év összes többi napján is. Amen.